Gyerekek, én Félix vagyok, és itt van velem Gyuszi Kuszi. Na, Itt van velem Gyuszi Kuszi. Nem úgy nem, itt van velem Gyuszi. Puni. Gyuszi, és eljöttünk egy Minecraft sorozattal, ugyanebben, tudjátok, hogy amúgy nem álljuk. De. Na vagy álljunk. Csak így álljuk, de jó, baszki. Na, legugoljak. Dugolja. Várjál, nem is ebben kell, elő valamelyik. Ez a páncélruhád van? Hát ez. Golyóálló. Ezt figyeljétek. Golyóálló. Ez golyóálló, nem? Full vasszett. Gyerekeket, ezt nézzétek már, maszki. Maszkírozzátok a lyukat. Amúgy nem igaz. Mert ti nagyon jó közönségek vagytok, és szeretlek titeket. És most mi a tökömet csinálsz? Mi a tökömet csinálsz? Most elbújj, More nem érdekelsz. Ez jó tágas lett ez a ház, de hát most innen ki kell jönnünk. Menjél be! Most menjél már be, még át sem néztük ezt az egész barlangot. Vagy mit? Bányát. Tudod, gyémántot találnál. Hát, ha van. Hát lehet, hogy van. Na gyerünk be! Az mi volt? Csonti. Akkor megbírunk vadítani egy kutyát. Akkor menjen neki. Csonti faszom. Menjünk már. Ure. Milyen kutyát? Azt hogy találsz ide-vissza? Hát sehogy, minek ide már visszajönni? Hova építsük a házunkat? Ide! Elpusztítjuk ezt a fát. Nézzél hátra! Eldobott valamit. Eldobta az izémet. Ne dobáljad már a kaját, ahol látsz, igen. Na, veszünk ilyen rózsát. Majd kidíszünk. Valami ott ment. Valami állat, nem? Hadd menjem, most leszarom. De valami jó sima területre Látok egy bányát. elvándorolni. Most nem a bányával foglalkozunk, a házkereséssel, jó? Ott van egy tyúk. Van tojás. Ha ledobjuk, akkor pedig kis tojás lesz. Na, valami helyekre kéne ma. Átmásztál rajta? Pipe, üld meg! Pipét. Most egy ütőssel megöltem. Ja. Ott egy víz. Valami jó helyre kéne menni, gyerekek. Valami ilyen jó ide a fára. Fára. Nézzünk szét. Még fel. Arra lesz Építsé, azt úgy felnézünk, nem? Erre lesz a legjobb, erre lesz egy jó. Itt van ebben jobb oldalon. De hát oda építsünk, ami nagyon sima. Úgy én nem értem, minek vágok izéket. Ilyen gyorsan 3 perc, 4 percnél van. Már annyinál van? Hát nézzél oda, telibe 4 perc. Fú, gyerek. Most van 4 Oda tengerparthoz. Most van 4 perc, 13. Ott van egy tengerpart, és ott van még egy bánya is. Nézd, ott. Itt jó lenne, lerombolna. Oda. Hát, én is ott mondom. Na, gyerekek, oda fogunk költözni. Jó, gyerekek? Na, azt Hát ilyet szeretnék, de hát ez nem jó. De hogy nem a jobb oda kéne oldalon? A szigetre. Jó, van, menjünk a szigetre? Szigeten lesz a házunk, gyerekek, jó? Nem támadhatnak senki, csak oda spónolhatnak. Itt vannak jó sok üveg. Homok, és abból üveget lehet készíteni. Jó van? Üveget? Igen, üveg is van ebben. Most ki kellett vennem. Mi az a?
De jó lesz ez, gyerek, ez nagyon jó lesz. Csak építsünk még hozzá. Az mi? Fóka? Nem, ezt innen kivesszük, jó van? Mert ez idegesít. Majd akkor vesszük elő, amikor tényleg szükséges. Hát most már nem bírunk alá. Már. Mindjárt jó. Csak ezt hadd építsem meg. Azt majd építünk a szigethez, mert ez kevés. Majd átépítjük. Ó, ma ilyen, gyorsan. Majd átépítsük oda. Átirányítsuk. Tudod, mintha hajó lennénk. Aha. Majd csináljunk már hajót is. Azt már most bírnánk amúgy. Tudjuk. Mert az fából kell. Úgy kell, mint egy mosolygószájat. Remélem, ide nem fognak spónolni este szörnyek. Én nem. De jó kezdted. Nem, már 2 ajtós lesz, tudod. Ja. Ajjaj, én itt nem lenne jó valami. De szerintem ez jó ház lesz. Ott mászott valami. Na, ezt mondom, haj. Ez mi a tököm az? Jó, most ne törődjünk vele, jó? Na, hát gyerekek! Nézzük. Most ez jó? Na mindegy, jó? Hát ez nem 2 ajtós, jó? Hát, na, mindegy. Szerintem ez így jó lesz eddig. Hát de nem építettem. Ilyen kis ajtó, jó van. Na hagyjuk, jó? Először aludjunk, jó gyerekek? És utána lesz... De elsőnek a tetőt kéne csinálni. Tudok egy rendes tetőt csinálni. Most az nem kell. Tudok egy rendes tetőt Ide csinálni. teszünk egy ajtót, jó? Most visszaépítik. De én nem így van egy ötlete, vagy De van a 2 ajtó, azt letesszük, jó? De nekem meg még egy De ötletem hagyjál már most! van. De utána mutatok valamit. Jó van. Jó lesz így ez a ház, nincs. De utána meg Na, utána meg mi van? Most hány perc? itt is A 7 percnél vagyunk. Gyorsan. ezek szerint. Ezek szerint igen. Mi van? Na, várjál már, na! Istenem! De várjatok gyerekek, mindjárt visszajövünk, jó? Várjatok! Jó van gyerekek, bepakoltuk a chestbe ezeket, tudjátok a nem áll, már mozog a kamera. A felesleges cuccokat, itt ezt Csináljunk már meg a kifákjázzuk. rendes tetőt. Hát hiszem fákjázzuk ki. Majd Inkább. No, és 8 percenél vagyunk. Majd lesz egy bányák, na folytassuk, jó? Amúgy van fánk. Nincs, Hogy csak csináljunk már 40. rendes tetőt? Tudod, hogy kell rendes tetőt? Na, Pakoljál rá még egy adjad már. várjál Hogy kell ezzel már. pakolni? Pakolja mindenhova még egyet. Jó van, hát még nem is olyan nagy, hogy tetőt csináljunk. Tudjuk. Majd utána csinálunk Kihagyta tetőt. egyet. Istenem, már fel kell idegesíteni. Csak ne, jó? Ne. Ne, hagyj. Ne hagyjam. Ja. Na majd utána, de nem kell neked tetőt csinálni, én is tudok. De én nem úgy akarok tetőt, hanem rendes háztetőt. De olyan nem lehet. Csináljunk 10 emeleteset. Majd csinálunk olyat is, csak most fejezd be, jó? Majd először be kell ezt fejeznünk, és utána. Majd az első emeletet elsőnek. Így, mi gyerekek?
Szuppa, lécsa, béga, már nincs izénk. Akkor Elfogyott. Csinálni kéne, kivesszük innen a vasat a lyukamba, jó? Bot. De ott van még 30 izé. Ez nem az. Amúgy azt akartam, hogy a szént azt ide betesszük. A szént betesszük ide, és ezt pedig kiégessük. Mondom, kiégessük. Mondom, kiégessük. Ide tesszük. Ha betenné. Nem teszi be. Menjél. Így kellett. De nem mozogjál már, mert nem jó a kamera. Kollegyek, vigyázz neked most te. Csak ne izéljed a kamerát, jó? Nem csinálok semmit, csak mozgok. Nem írtam hozzá a kamerához, nem tettek, hogy írni az ágyatok. Rugós. Na, akkor gyerekek, így elkészültünk. Szerintem a izét kiveszük, jó van? Jó van? Jó, van. Hallasz? A kaját azt ide Hát betesszük. játszok ma. Mindjárt játszhatsz. Csak vágok először fát, és utána játszhatsz, jó? Majd csinálok komolyan hajót, tehát én nem bírom. Tényleg. Nem lehet. Ó, nincs is fánk, hát Ez mi már? hova menjünk? Faszért. Milyen nagy jó ma. Mi? Alud. Nézzél már le vízbe. Fó. Nem is epic. Hát. Gyerünk már. Visszatalálsz te egyáltalán majd ide? Persze. Mi ne? Mi ne találnak ide vissza? Kéne sapling. Jó sok fát vágunk, hogy legyen annyi. Sajnos. Mennyi 13. Akkor szerintem nekünk annyi is lenne. Ja, Folytassuk a... Meddig rész ez? nem tudom, majd Mindegy. megszámoljuk. Kutyát se érdekli. Majd folytassuk. Jó, gyerekek, várjatok, ezt még kivágjuk, jó van? Na, Várja, még elmegyünk a szigetünkre. rendesen egy jó néz ki. Innen távol. Mi van a tetőn? Az a golyó, hogy miért tököm van. Hát, és odaérünk, akkor talán ennyi. Milyen jó az a másik szigeta. Ezt a miért csinálod ezt? Mit? Ezt. Hogy ezt. Jó van, na, jó van, na. Ezt te. Jó van, na, jó van. Talán ennyi is lett volna a videó, de ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, Léci. és iratkozzatok fel a csatornánkra. Sziasztok, gyerekek!